Sziasztok mindenkinek! Ebben a részben szeptember első két heti étkeit hoztam el nektek. Ha van kedvetek, tartsatok velem, egy reggelivel indítok, aztán mindjárt be is jelentkezek. A mai ebéd az nem tudom mi lesz, mert hogy én fél egy van, nem is vagyok éhes, 3-4 van, nem is vagyok éhes, még ma el sem pakoltam, videót vettem föl, videót vágtam. A gyerekek nincsenek itthon, szeptember van, szeptember 1, az első tanítási nap. Marci nem soká érkezik, Vivike 4-ig van, úgyhogy szerintem sütök egy tojást és kalap krumpli, holnap hétvége, úgyis nagy főzés, úgyhogy mutatom, hogy mi lesz az ebédem. Nos, előállt az ebéd, egy kis olajbogyó, paprika, paradicsom, hagyma, uborka, sajt. Tegnapról maradt egy kis tésztát, most megeszem mellé, mi bajom lehet, és békönös, petrezselymes, borsos tojás, 2 tojásból. Marci vacsoráját láthatjátok a képen, sonkás szendvics paradicsommal és ketchuppal, ez pedig a miénk, az airfryerben készült meleg szendvicskrém sajttal és egy kis szilú salátával. A meleg szendvicskrém, ha jól emlékszem, kópos volt, saját márkás, és bizony nagyon-nagyon csípett, úgyhogy gyereknézőimnek nem ajánlom. Reggelire fokhagymás pirítós volt sajt és egy kis megmaradt zöldség, valamint gyümölcstea. Ebédre rántott csirkecombot fogok készíteni, itt lesz, amint látjátok, és húzom a szót, mert nem tudom mi volt a köret, de egyébként rizs volt, és én bírsalma kompótot ettem hozzá, a többiek szerintem savanyúságot, reggeli, sajtos csiga, naturjoghurt és gyümölcstea. Reggel, sziasztok mindenkinek! A mai ebéd, hát köménymagleves lesz hármunknak, páromnak halászli, anya küldte tegnap, ő küldte egyébként a reggeli sajtos csigát is, és maradt még a 7 csirkecombból, a rántott csirkéből egy darab, mert hogy Marci azt vacsorázott, nem dokumentáltam, úgyhogy vettem még ki 2 csirkecombot, találtam és egy kis csirke mellett, úgyhogy frissen sütök újabb rántott húst, és akkor lesz hozzá megint is, úgyhogy jövök az ebédfotókkal. És akkor itt vannak az újabb adag rántott húsok, csirkemell és csirkecomb bepanírozva, anyu küldte a halászlevet, én köménymaglevest csináltam, 3-an köménymaglevest tettünk, párom pedig a halászlevet, volt még rántott hús, én ismételten rizselettem és bírsalmakompóttal, és elfelejtettem említeni, de sütöttem palacsintárt is, ebből ez az egy jutott nekem, ami nutellás volt. Pedig a vacsorám volt egy kis saláta majonézzel, több kis falatkával, sajttal, piros arannyal, májkrémmel, sonkával. Mostanában rákaptam erre az ilyen kis falatozós tányérokra. Reggeli az airfryerben sült, békönös, vajkrémes szendvics, sajttal, zöldségekkel és teával. Készül az ebéd. Sziasztok! A mai ebédem tegnapi rántott hús, 2 szelet, van még egyébként 2 szelet és rizs, úgyhogy azt majd valaki este megeszi, ugyanis este nem vacsorázott senki, csak én, nem volt éhes senki. Úgyhogy csak készítettem hozzá egy kis paradicsomos spagettit, szóval ez ilyen milánói sertésborda szilumódra, friss bazsalikom, sajt, leves ma nincs. Egyébként én még soha nem ettem így itthon, csak étteremben maximum, de imádom a spagettit és a rántott húst is, úgyhogy tökéletes kombináció. És már jövök is a reggelivel, ami nem más, mint sült békön és a zsírjában megsütött kenyér, amit díszítettem egy kis sajttal, majonézzel, zöldséggel és egy kis gyümölcsteát ittam hozzá. Ahogy itt narrálom a videót, észrevettem, hogy a tegnapi vacsorát nem dokumentáltam, úgyhogy fogalmam sincs, hogy én mit tettem. Szedtem közben egy kis paradicsomot, majdnem 1 kiló a kertből, és itt már a Marci vacsoráját láthatjátok, rántott hús rizssel, az enyém pedig májkrémes kenyér volt piros arannyal, majonézzel és paradicsommal. Reggel ismételten nem lett dokumentálva, valószínű, hogy ismétlődő reggeli lehetett, az ebéd pedig sült csirkemell kockák volt párolt zöldséggel és rizssel, itt pedig már egy török nápolyi volt, ami egyébként ilyen epres volt, ez pedig a vacsora, bolonyai spagetti, úgy emlékszem, hogy én is ezt tettem, illetve Marci és Vivike is. Reggelim sonkás zsömle, paprikával, sajttal, paradicsommal és gyümölcsteával. Mai ebéd töltött cukini lett volna, ugye tegnap csináltam ezt a darált húsos dolgot, és akkor gondoltam, hogy délelőtt betöltöm a cukinit, és hát elfogyott a bolonyai alap, vagy ez a darált húsos alap, és mivel nem voltam itthon, és nem akartam költeni a pénzt ebédre, ezért gondoltam, hogy akkor csinálok egy kis túrós csúszát, és hát sajnos a túrót elfelejtettem megvenni, már hazafele jutott eszembe. Van még egy kis békönöm, azt lesütöm, vettem tésztát, lesz rajta tejföl,
úgyhogy egy ilyen tejfölös, sajtos, békönös tészta lesz, és van ez a por gyümölcsleves, amit mondtam nektek, hogy majd ellövök. Na hát képzeljétek el, tegnap én el is lőttem, megcsináltam, beraktam a hűtőbe, és hát most vettem észre, hogy ott maradt, nem is kóstoltam meg, viszont így már nem lesz friss, ugye elvileg össze kell keverni, és 10 perc múlva kell fogyasztani, lihegek, mert ugye most jöttem haza. Na hát nézzük meg akkor, hogy mi lett ebből a gyümölcslevesből. Na hát akkor nézzük is meg igazából. Az a lényeg, hogy a papírját kidobtam, de ezek szerintem ilyen asszalt gyümölcsök lehetnek, a színe nagyon jól néz ki, jó kis puder rózsaszín, na jöhet a tésztesz. Na hát akkor nézzük is meg, mit kaptunk. 500 valahány forint volt? 2 napi leves kijön belőle. Hú, de jó. Sárga dinnye. Darabok vannak benne. Meg talán barack. Egyébként visszajött a dögmeleg, 30 fok van, úgyhogy szomjas is vagyok, mert nem akartam inni a nagy lótás futásba, úgy voltam vele, hogy akkor bevágok egy tányér gyümölcslevest, aztán videózok, és ma később fogok másodikat enni, mert ugye azt még meg kell csinálnom. Én tökre meg vagyok vele elégedve, nagyon szuper az íze, nagyon ízlik. Na, el is készült ez az egyszerű, nagyszerű étek, még marad holnapra is, túró nélküli, tejfölös, sajt nélküli, mert nem rakok rá sajtot, békönös tészta. Majd utólag fogom elmondani, hogy mi volt a vacsora, a reggelin pedig aldis vajas croissant, kicsit lepirítottam az airfryerben, és már főzöm is az ebédet. Sziasztok mindenkinek! Tegnapi vacsi diákcsemege volt, töltőm volt a telefonom, úgyhogy nem dokumentáltam. A gyerekek megették a maradék túrós csuszát, ami nem túrós csusza volt, csak békönös, mert hogy azt mondták, hogy ízlik nekik, úgyhogy ők azt tettek, úgyhogy ma főztem. Viszont úgy főztem, hogy estére is ezt eszünk, valószínű, mert a gyerekeket megkérdeztem, hogy szeretik-e a paradicsomos káposzta főzeléket fasírtal, és mondták, hogy igen. Csak így eszi meg Marci a fasírtot, ha ebbe a főzelékbe van. Okés, Vivike imádja a paradicsomos dolgokat, úgyhogy úgy csináltam, viszont volt egy nagy fejkáposztám, 2 kg káposzta, mutatom. Na, akkor itt van a paradicsomos káposzta főzelék, és akkor lesz apróra vágott káposzta a töltött káposztához, úgyhogy abból is egy pár levelet ugye megfőztem és leszettem. Viszont elfogyott a darált hús, úgyhogy holnap töltöm be, meg amúgy se akartam ma, és az aprót pedig felvágtam, és káposztás kocka lesz belőle, úgyhogy ebből a 2 kilós káposztából 3 féle ételt készítek, ezt berakom a fagyasztóba, ezt majd amikor lesz kedvem megcsinálom, a töltött káposztát pedig így, hát még ugye ezeket megcsinálom, és paradicsomosan fog készülni hétvégén, ugye ma csütörtök van, ma vagy holnap elmegyek húst venni, és szerintem holnap, és holnap meg is főzöm pénteken, úgyhogy betöltöm reggel, de akkor ez a mai ebéd, és van hozzá finom fasírt. És a leves pedig a tegnapi porgyümölcs leves, úgyhogy ezt még most megeszem. Na, el is készült ez a finom ebéd, jó étvágyat nekem, fasírt és paradicsomos káposzta főzelék. Yummy. Vacsorára fasírtot ettünk, nem tudom, látszik, hogy egy ilyen kis bohócot alkottam a tányéron. Vivike is fasírtot evett, viszont Marcikám semmilyen módon nem akarta megkóstolni se a paradicsomos káposzta főzeléket, se a fasírtot, és közben már reggelire is láthattok még egy kis fasírtos szendvicset. Van már rengeteg házi paradicsom, ezeket tegnap szedtem, már ugye ettünk belőle, most itt tálcán vannak, mindegy, és képzeljétek el, pont most vettem föl nektek egy ilyen kóstolós, tesztelős videót, úgyhogy sikerült csipegetnem itt délelőtt mindenből egy kicsit, úgyhogy azért lesz majd egy kicsit lájtosabb ebéd, mert hát azért még ezeket megeszegetem, ha már kibontottam, a túrórudikat nem. Olajon lepirítom a cukrot, és erre fog majd rákerülni a káposzta, közben fő a kis paradicsomlevesem, és tulajdonképpen borsozom, egy pici só alapból volt már a káposztán, és a megfőtt tésztával összekeverem, de majd úgyis mutatom a tésztesztet, mint ahogy a paradicsomlevest is, amit leszűrtem, és majd mindjárt láthatjátok a kóstolását.
Na, elkészült a paradicsomleves házi paradicsomból, nem sok adag készült, van benne bazsalikom, egy pici cukor és természetesen sóbors, és ugye semmilyen olaj nincs benne, semmi, úgyhogy ez tényleg csak egy paradicsomleves, egy egyszerű snaszleves, és akkor felturbózzuk egy kis reszelt sajttal, mert úgy döntöttem, hogy pirítós nem akarok hozzáállni, hanem egy kis reszelt sajtot. És mit szólnátok hozzá, hogyha meg is kóstolnánk ezt a finomságot, és letesztelnénk, hogy milyen így? Mert hogy olyan régen volt már szerintem kóstolás, jó ráragadt a kanára a sajt, na mindegy. Ez most egy ilyen sósabb paradicsomleves, nem az a cukros. Nem egy ilyen krémes amúgy, hát ilyen vizesebb állagú, mint amit én szoktam. Azt nem mondom, hogy kedvencem lesz, de ez a sajt igen-igen jót tesz neki. Körülbelül 5 perc volt az elkészítése, meg hát csak házi. Itt is vagyok a másodikkal, káposztás kocka, amint láttátok, én így szeretem lepirítva, megkaramellizálva a káposztát, és akkor összekeverem a tésztával, és rengeteg borsot raktam rá, szóval ez ilyen, hát cukros, egy picit cukros, borsos, de van benne ugye só, és a káposztán alapból volt, és azt lecsepegtettem, úgyhogy szerintem kóstoljuk is meg, ez mamám receptje alapján van, és én nagyon ritkán eszek ilyen ételt. Na, nézzük! Emlékszem, a suli menzába is volt káposztás kocka, nagyon-nagyon finom volt, viszont ott ugye egy ilyen kis halványabb hóka volt, ez pedig majdnem úgy néz ki, mint egy slambuc. Hú, ez nagyon jól sikerült, mert nem érződik rajta a cukor, de viszont meg ez a karamellizált íz érződik a káposztán, hanem ugye borsos, úgyhogy egy enyhén csípős is. Nagyon-nagyon finom. Hú, de jó. Tegnap meg ugye megfőztem a káposztaleveleket, vettem délután darált húst a hentesnél, ma betöltöm őket, és holnap töltött káposzta lesz paradicsomossal. És arra gondoltam, hogy a leves pedig lebencsleves lesz, de majd mutatom holnap. A mi kettőnk vacsorája airfryerben készült meleg szendvics, sonkával, sajttal, uborkával és sajttal, ketchup, mustár, majonéz és koktélparadicsom. Omlettet készítettem, és hát, amint látjátok, eléggé ilyen kis maci alakú lett a feje, ezt fel fogom vágni. Zöldségekkel tálalom, sajttal, kenyérrel, és egy jó nagy pohár szörppel fogom fogyasztani reggelire. Be fogom tölteni a káposztát, amint ezt megcsináltam, pirított kolbászdarab ment rá, és még az apróját ráraktam. A kimaradt töltelékbe 2 paprikát töltöttem, és beraktam a fagyasztóba, majd a következő részben láthatjátok is. És akkor fő a szabolcsi töltött káposzta, kerestem egy jó kis receptet az interneten, ugye ez egy ilyen paradicsomos alapú, és hát a lebbencsleves az így néz ki, szerettem volna jobban lepirítani, de nem sikerült. Van benne krumpli, koktélparadicsom és petrezselyem, és a töltött káposztát 2 napig ettük, meg kell, hogy mondjam, hogy nagyon-nagyon ízlett mindenkinek, bár hozzáteszem, én a bundáját sosem eszem meg, és a gyerekeim se, semmilyen káposztabundát nem bírok megenni, mert fáj tőle a hasam, de így is nagyon-nagyon finom volt, és ha legközelebb csinálok, ismét ilyen paradicsomosan fogom elkészíteni, mert én úgy vettem észre, hogy a gyerekek ezt jobban szeretik, mint a savanyúba töltöttet. Itt pedig már mutattam nektek egy vacsorát, és a reggeli pedig pirítós kenyér uborkával, naturjoghurttal, teával és sajttal. Elég borongós idő volt aznap, úgyhogy úgy döntöttem, hogy sütök egy kis pogácsát, és hát azért ennyi sajt van rajta, mert hogy ennyi volt itthon. Ez egyébként egy tejfölös pogácsa volt, hát nem mondom, hogy rossz volt, de volt már jobban sikerült pogácsám is, úgyhogy ezt fogjuk eszegetni majd a napokban. Illetve csináltam egy kis cérnalevest, én ezt csak ugye így hívom, cérnaleves petrezselyemmel, tehát ilyen műhúsleves. Szedtem egy újabb adag jó nagy paradicsomot, mert még mindig ontja magából. Estére pedig bundáskenyeret készítettem, amihez volt paradicsom, és mindenki díszítette magának ketchuppal és a többivel, amivel szerette volna. Én például ketchuppal, majonézzel, és akkor ettem hozzá még zöldségeket.
Sziasztok! A mai reggelin félszelet kenyér diák csemege, hát ilyen bénán tudtam rávágni, mert vastag volt. Na mindegy, paprika, zöld tea, és én ezelőtt már megettem egy szelet, ugyanilyen szelet bundás kenyeret és egy pogácsát, mielőtt mentem az oviba, úgyhogy ez ilyen kis reggeli, és ma főzni fogok, úgyhogy majd jövök vissza az ebéddel. Az előző napról maradt még egy kis lebbencsleves, úgyhogy ezt fogom enni ebédre, és a másodikat ebbe a kis meleg szendvicsütőbe készítem el, egy picit leragadt, de hát ez van. Sziasztok! A mai ebéd, amint halljátok, szerintem halljátok a háttérbe, hogy még sül, az utolsó kis husi, az ilyen grillezett csirkemell, sóbors, és ezt a kontakt grillben, vagyis az összenyomi sütőben sütöttem. Petrezselymes rizs, párolt zöldség, ez esetben répa és egy kis karfiol, és készítettem hozzá egy lilahagymás kukoricasalátát, petrezselymesen, majonézes, tejfölös, sós, ebben nincsen porcukor, meg semmilyen. Úgyhogy ez egy sós saláta, és vacsira is ez lesz szerintem. Úgyhogy mit szólnátok egy kis kóstoláshoz? Szedek ebből. Előtte nyomtam róla egy fotót, szedek ebből a saliból, ezt már kora reggel megcsináltam, 12:30 van. Ma egy kicsit takarítgattam itthon, úgyhogy már nagyon megéheztem. És akkor nézzük is meg, hogy milyen lett ez a fincsi kis ebéd. Na hát akkor kóstoljuk is meg. Szerintem mi lóg ide bele a szalvit? Na akkor kezdjük is a kóstolást. Előbb a salátát fogom megkóstolni. Jó lett. Rizs. Annyira kívántam már könnyű ebédet, mert mostanában tényleg nem volt. Úgyhogy most próbálok arra figyelni ebbe a szeptemberi hónapba, hogy ez olyan fajta ételeket egyek, tudjátok, ami nem csak két dolog van a tányéron, tehát nem csak hús meg köret, hanem legyen mellette zöldség, vagy öntet, vagy valami még. Ez a több pici, apró ilyen tálalás nagyon bejön nekem. De jó ez a párolt zöldség is. 1000 éve nem ettem. És akkor nézzük a húst. Kell hozzá salátom, mert egy picit úgy ki van száradva. Egyébként nekem előre fel van írva erre a hétre is, hogy milyen ételek lesznek. Úgyhogy sok olyan étel lesz, amit már régen ettem. Úgyhogy ezt most elfogyasztom. Hú, és csak mutatom nektek, hogy ez kifogott rajtam, úgyhogy csak azt a másik húst tudtam megenni. Vacsorára is ezt tettük, csak én akkor már ettem hozzá uborkát, paradicsomot, meg répát, meg még sajtot is. A gyerekek is ezt tették, csak ő simán zöldséget, tehát nem ettek hozzá kukoricasalátát. Reggeli egy pogácsa, azt hiszem az Oceanből, és tea, és ez pedig a másnapi ebéd, amit mindjárt elmagyarázok. Sziasztok mindenkinek! A tegnapi csirke maradt még estéről, azt felvágtam, volt még hozzá egy kis rizs, sütöttem hozzá airfryerbe egy kis krumplit, és vágtam fel zöldségeket, lilahagyma, paradicsom, kígyóborka, koktélparadicsom, natúrjoghurt, só, kapor, pici sajt, úgyhogy ez ma az ebédem. Amúgy sem voltam itthon, Pepkóba voltam, de ez bőven elég mára, még leves nélkül is. A tányér pedig a Pepkóból van, ha kérdeznétek, szerintem nagyon jól mutat rajta. Na kóstoljuk is meg ezt a kis girosztál-szerűséget. Egyébként töltött patiszon lett volna, ma olyan régóta készülök rá, de holnap lesz a napja. Nagyon-nagyon finom. A mi vacsoránk a szendvics volt, szerintem ezt nem kell túlmagyaráznom, látható, hogy mi van rajta, a reggelin pedig zsömlés szendvics, amit már egy vlogban is láthattatok. Az ebéd töltött patiszon, a részletes elkészítését az előző napi vlogomban láthatjátok, ebbe a videóban nem raktam bele, és sajnos elfelejtettem a kóstolást rögzíteni. Na, következzék a legizgalmasabb rész. Felvágjuk a patiszont. Vajpuha. Így. Szét fog esni. Szét fog esni, érzem. Én nem várok, hogy kihűljön. Éhes vagyok, és egyébként is dél van, harangoztak, úgyhogy ebédidő. És akkor én szerintem egy ilyen felet kiszedek. Megmutatom nektek, hogy de jól néz ki.
mai ebéd töltött patiszon, amit az egyik vlogban már láttatok, házi paradicsommal, darált húsos rizssel, vagy rizses darált hússal, petrezselyemmel, naturjoghurttal, sajttal, és hát az én kis díszítésem. Tányér a Pepkóból van, imádom, minden nap ebből eszek most már, amint tudok. Ott van még a fele. A napi vlogban is láthattátok, a gyerekeknek bolonyait készítettem vacsorára, ez a Marci tányérja, ez pedig a Viviké, úgyhogy ők ezt vacsoráztak. Nekünk pedig szirusaláta volt sokféle zöldséggel, szokásos ízesítéssel, és akkor volt hozzá meleg szendvics, amit az airfryerben készítettem, és raktam rá még majonézt. Jó reggelt, sziasztok! Szerintem ebben a részben elég jól bírtam. 2 hete nem ettem péksütit, legalábbis csak a házi pogácsát, de egyébként más nem, meg amit anyu sütött, de hogy így boltba, pékségben nem vettem. Viszont most reggel arra jártunk Marcinak is venni reggelit, pizzát, nekem pedig ilyet. Pizzás csiga, van hozzá egy kis tea, és ma nem főzök, tegnapról maradt még a töltött patiszom, mert este szendvicset ettünk párommal, úgyhogy ez a mai reggelim. Sziasztok, mint mondtam, ma nem főzök, az ebédem a tegnapi, elég késő van, már 1 óra, jól laktam a reggeli pizzás csigával, ami nem pizzás csiga volt, hanem pizzás kifli, úgyhogy ugyanez a mai ebédem, mint a tegnapi. A vacsora gyrosz volt, csirkemmelből, volt még hozzá sült krumpli, házi 1000 sziget öntet a Street Kitchen receptje alapján, zöldségek és sajt. És akkor mutatom, hogy én hogy díszítettem fel az én gyrosztálamat. Reggel, sziasztok! Pékségben vásároltam reggel egy ilyen tejfölös, békönös kiflit. A gyerekek is onnan reggeliztek pizzát, meg kakócsigát. Ott van egyébként, mert nem ették meg. És hát elég késői reggeli. 8:45, még most jöttem haza az ovi iskola járatból. Már 6-kor felkeltem, úgyhogy már nagyon éhes vagyok. Még beugrottam a barátnőmhöz egy kávéra, meghívott. Úgyhogy ezzel indítom ezt a mai napot. Úgyhogy ma biztos később ebédelek. Sziasztok, a mai ebédem péntek paradicsomos tészta. A nagyok azt mondanák, hogy kolbász chipsszel, de én egyszerűen csak azt mondom, hogy pirított kolbász darabkákkal. Volt még egy kis megmaradt spagetti, úgyhogy igazából azt nem kellett főznöm. Egy kis paradicsomszósz, egy kis bazsalikom sajt, úgyhogy holnap majd nagy főzés, szombat, vasárnap pedig vendégségbe megyünk, de akkor nem fogok kamerázni valószínű. Na, nézzük is meg, hogy milyen lett ez a mai ebéd. Na, akkor kóstoljuk is meg ezt a tökéletes pásztát, ami most még laktatóbb is, ugye? Én csak simán szeretem enni, de most volt egy kis kolbász, akkor belerakom. Nagyon-nagyon finom, de kolbász nem jutott a számba, úgyhogy most berakok egyet. Isteni, holnap nem tudom, mi lesz az ebéd, de majd jövök. Az utolsó vacsora az itt a Marcié, maradék gyrosz, sütöttem hozzá krumplit, és volt még öntet, nekünk pedig összenyomi volt zöldségekkel. Ennyi lett volna már ez a videó, remélem tetszett nektek, ha igen, dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek még, iratkozzatok fel a csatornámra, találkozunk egy következő videóban, addig is legyen szép napotok, sziasztok!